Milyen gyakorisággal? Engem kétszer-háromszor. Így van. Így igaz. Van, hogy innen elmegyek, a nyugatiig háromszor igazolnak. Jó, feltűnően gyanús. Így van. Szerelés. Nem egy nyakkendő öltöny. Az biztos nem igazoltasság. A város mindenkié tagjai, hajléktalan tagjai és nem hajléktalan szimpatizánsai voltak azok, akik valójában ezt a módszertant megvalósították. Az történt, hogy tesztelő párok, az egyik hajléktalan ember, a másik nem hajléktalan, középosztálybeli átlagos kinézetű ember, kiült 4 órán keresztül Budapest 4 forgalmas terére, és azt nézték meg, hogy közülük vajon a hajléktalan embert, vagy a nem hajléktalan embert fogják-e igazoltatni a rendőrök. 2011-12-ben csináltuk az Utca és Jog elnevezésű kutatást, ami egy részvételi akciókutatás volt. Ott utcán élő hajléktalan emberek kutatták azt, hogy más utcán élő hajléktalan embereknek milyen tapasztalataik vannak az állammal kapcsolatban, és akkor ennek kapcsán csináltunk egy kérdőíves felmérést, amire közel 400 hajléktalan ember válaszolt, és ebben a kérdőívben az egyik kérdés az volt, hogy önt milyen gyakran igazoltatták az elmúlt 30 napban, és ugye erre a közel 400 válaszadónak az 1/3 azt mondta, hogy 4 alkalommal vagy annál többször igazoltatták egy hónap alatt. Hát indítottunk egy eljárást az Egyenlő Bánásmód Hatóság előtt, amelyben azt állítottuk, hogy a rendőrség az igazoltatásokkal közvetlen hátrányos megkülönböztetést valósít meg a hajléktalan emberek rovására, illetve hogy ez a gyakorlat, ez tulajdonképpen zaklatás. Olyan helyzetbe hozza a hajléktalan embereket, amely hozzájárul ahhoz, hogy egy megfélemlítő, támadó, megalázó környezet alakuljon ki. Először mi fogunk majd néhány kérdést intézni egyesével önökhöz, illetve természetesen mindent elmondanak, amit fontosnak tartanak, és utána a kérelmező is kérdez, meg hát az eljárással elvont is tehetne fel kérdést, de most már nem sok esélyt látok arra, hogy a mai napon képviselni fogja őket bárki. Ahogy megszégyenülve állunk ott, hiszen nem mozdulhatunk el, mint hogyha le lennénk már tartóztatva. Ugye a civil lakosság azt látja, hogy már megint a hajléktalant igazoltatják, vagy a mély szegénységbe élő embert igazoltatják. Azt mondják, hogy a hajléktalan bűnöző. Általában az a tapasztalatom, amikor járok velük az utcán, és ekkor is az volt a tapasztalatom, hogy azokat az embereket igazoltatják, akik szegénynek tűnnek, illetve leginkább azokat az embereket, akik hajléktalannak tűnnek. Itt az eljárásnak az lehet a kimenete, hogy a Helsinki Bizottság és a rendőrség között egy egyezség születik, amelyben nyilván számukra akkor lenne elfogadható ez az egyezség, hogyha a rendőrség legalábbis valamilyen szinten elismerné ezt a hátrányos megkülönböztetést, és vállalna kötelezettségeket arra vonatkozóan, hogy ezt az egyensúlytalan állapotot, egyenlőtlen állapotot megszünteti, mérsékli, képzi a rendőröket, utasítást ad ki arra vonatkozóan, hogy nem megfelelő ez az eljárás, utasításba adja azt, hogy mondjuk szociális ellátó intézmények közelében nem lehet igazoltatni. Egyszer a Széll Kálmán tér 17A előtt ételosztásra sorba állva. 60-nal álltunk ott, és egy hajléktalan ember hogy szerezze be magának az élelmet. A 22.800 kevés, ahhoz, hogy megéljen belőle az ember, ahhoz viszont túl sok, hogy éhen haljon.